Nem látok én is semmit, az meg. Zsátár pubi. Zsátár pubi. Ez az közben a lájtos lassú számok neki, ez az. Igen, és most action, felvétel! Ez az, action! Ritmusra, Fruzsi! Remélem, hogy veszi is, bazd meg! Biztos faszolás! Úttalan utakon! Dömb! Kép? Hát ez faszább lesz, jó kis felvétel. Kép az már van? Van annyi, mint a nyug. De meg hogy kell? Csináljuk? Megyünk fel? Nem menj be elé. Ja, megy. Hagyjad. Na jó. Vége. Fognak változtatni pályát. Na szólj most!